Szép jó estét kívánok! Komlósi Gyuláné vagyok, köszöntök mindenkit szeretettel. A Horgászka Egyesület nevében ma 2023. december 4-e van. Fogadjátok szeretettel, mert mondok egy nagyon szép mesét. Mese a szeretetről, a tükörről és a szépségről. Mit most hallasz, nem mese, régi korokon poros történetek. Szakállas manók mesélik, ha eljönnek az árnyak csupán 100 évben egyszer. Mikor megpihennek a lábak, mit Kohord mondott, igaz, pont szó szerint írtam le. Hát figyelmesen olvasom ime. Egyszer messze földön nagyon rég egy királynak lánya született. Gyönyörű volt, kicsinek is, egyre szebb lett, ahogy felcsepeledett. Mire eladó sorba került, olyan szép lett, hogy nem volt hozzá hasonló egész földkeresőgen. Messze földre vitték a szépség hírét a galambok, s a hírt, hogy a hercegnőnek főlegényt keresnek. Nem messze a vártól lakott egy csúf tündér. Irigy volt, gonosz, megkeseredett, hallotta a szépség hírét, és dühösen felkerekedett. Egész várig ment, be is jutott, és ahogy meglátta a szépséges hercegnőt, olyan dühös lett, hogy nyomban megátkozta. Szebbnél szebb legyél napról napra, ki rád néz, valóságot lássa. Egyedül csak te légy az, ki minden tükörben csúnyát lát egy csúf kocsmány banyát. Szegény hercegnő nagyon megijedt. Berohant a várba, s egyből tükröt keresett. Belenézett, s mit látott? Egy szörnyű kocsmánságot, egy zsúrt, vén banyát, rettenetes szörnyű pofát. Volt nagy sirás, nagy ijedelem, a király is megijedt. Nem tudta, mit tegyen. Aztán kiöltötték, hogy meghívják a jó tündért, hát ha van segítség. Az igazság az volt, hogy az átok ellenére a hercegnő szép maradt, de minden tükörbe, melybe belenézett, egy szörnyű vénasszonyt látott. Hiába mondták neki sokan, hogy szép, gyönyörű, nincs hozzá fogható, nem hitte el senkinek. Magába roskadva megkeseredett, idővel megérkezett a jó tündér, de sajnos az átok olyan erős volt, hogy nem tudta feloldani, csak enyhített rajta. Minden tükörben, mely nem él, csak utat láthatod, de az élő tükör majd megmutatja az igazságot, az képes lesz feloldani a varázslatot. Így szólt, és ezzel távozott. Azt mondta, többet nem szólhat, segíthet, ahogy tudok, érjék fel ennyivel, hogy enyhítette az átkot. Telt múlt az idő, senki nem értette a varázslatot, az élő tükör mi lehet az? Senki nem tudta ezért, aztán segíteni sem tudta szegény hercegnőn. Kipróbáltak sok-sokféle tükröt, messzi országokból hoztak különleges tükröket, furcsákat, nagyon drágákat, de a hercegnő mindegyikben csak a csúnyaságot látta. Mások viszont napról napra szebbnek és szebbnek látták őt. Özönlött a kérők hada, de a hercegnő mindet visszautasította. Magában roskadt, megkeseredett, váltorony szobájából többet ki sem nézett. Őreket állított a lépcsőhöz, súlyos lakattal záratta le a szobát, senki ne lássa csúfságát. Kérők lassan elmaradoztak. A hercegnő jó ideje senkivel nem találkozott. Magányába kesergett, buslakodott. Élt egy távoli országban egy egyszerű legény, nagy volt a szíve, szerette a világot, minden, mi élő, a barátja volt. Szelek szárnyán járt a hír a hercegnőről, aki gyönyörű, és az átokról, ami miatt eltemetkezett. A legény is hallotta ezt. Nem bírta a szíve a szomorúságot, melyet olyan távolról hallott, felkerekedett hát, és csak úgy Paranessa szent volt szolgált, még mindig azt lesték. A legény fejében ez egy terv fogant, jó, hogy a kampós kötelet kerített
a várta az éjszakát. Mikor sötétett, a szegény legény nagyon bátran a vártorony alá ment, óriási lélegzett, és teljes erőből hajított egyet. A kampó megakadt a vártorony tetején, szédítő magasságban, és elkezdett mászni a vártól, egyre feljebb és feljebb haladt, húzta magát, rendületlenül felfelé. Kíváncsi volt a szépre, amely rejtőzik előtte. Mászott, csak mászott rendületlenül. Tenyeréről a bőr már rég lejött, fájt nagyon, de ő ezzel nem törődött. Mászott, csak mászott az irdatlan mélység felett, többször megcsúszott, de nem érdekelte semmi. Csak előre, előre, már nem állíthat meg senki. Nincsenek éles fegyverek, marcona őrök, villogó kések, csak a kötél és a magasság. Küzdött keményen, hajtotta a boldogság, végre feljutott, kifújta magát, és az ablakhoz lopakodott, belesett, s amit látott, attól kővédelmet. A szépségnek ilyen természetes, egyszerű megjelenését nem szokta ő meg. Óriás ágyban, puha gyönyörű ruhában egy tündér aludt. Ott az arca, mely régóta csak álmában mosolygott, szebb volt mindennél, mint a legény eddig látott. Gyönyörű haja, hófehér karja elbűvölte a bátor lovagot. Nesztelen a szobába lépett, és az ágyhoz mosont. Órákon át nézte a szépséget, lélegzett visszafoltva. Nem tudott betelni a látvánnyal, melyet szemet látott. Egyszer csak ki tudja miért, a hercegnő felriadt. Meglátta a fiút, s nagyot sikoltott, de a sikoly abban a pillanatban torkára forrt. Évek óta először egy szerető szempárban meglátta magát, amit látott, több volt, mint egy szép arc. Mosolygó szempárba csodát látott. Hirtelen minden szépségét meglátta a legény szemében. Egy szerető szempárban, mely maga volt az élő tükör. Látta a szépséget, amely eddig rejtve volt, a varázs megtört, s a várba újból boldogság köldözött. Ennyi volt, amit a kobold mesélt, elmondta a szép hercegnő történetét. Nem üveg s fém az, melyben az igazat láthatod, csupán az élő tükör képes megmutatni a valóságot.